már ne a fenekedet mutogassad. De jó nagy agyara van. Az eleje harap valamit. Nézd meg mekkora. Figyelj már ide. Járnak ide a konyhát. Nem akar ide nézni direkt. Igen, a szikó azért. Valami történik a háta mögött. Óra jól eszik. Jó étvágya van. Fordítsd már erre a szép pofidat. Hát már profilban van. Na ez a beszéd. Na végre. De jó kutyus szagod van. De jó kis ájer. Ugye még kucuszaga? Bizony. Igazi disznószaga. De jobb ez, mint a benzingősz. Az biztos. Milyen jó kis sérója van. Hát ez nem szeretném, ha valami a gyerakkal felébe telefonálna. Nem, Hát nézd. Hát milyen a gyarak van, de nézd meg, mi állott ki elől.